Én ezt a szívecskés borítékot fogom csinálni. Kezdjük az alappal, az aljával. Egy vonal, meg még egy vonal, meg még egy vonal. Tudom, nem lett a legegyenesebb, de célnak megfelel. Nézzük, ő mit rajzol. Hát ő pont fordítva csinálja az egészet, de végül is. Most jön a tetejére egy vonal. Aztán nézzük ő mit. Itt megkért, hogy csinálja még egyszer, mert nem érzett semmit. Hát egy hűtőre hasonlító dolgot rajzolt le. Aztán jött az a két ferdevonal, azt nem tudom, minek hívják, a boríték lehajtója. Na hát, itt azt hittem, hogy jó lett, de rajzolt még egy vonalat, úgyhogy picit elrontotta, de mindegy. És jön a szívecske. Na hát itt tényleg azt hittem, hogy sikerülni fog, legalább a szívet. Ezt is megkérte, hogy rajzoljam újra. De hát nem annyira sikerült neki ezt a feladatot teljesítenie. Hát végül az eredmény ez lett az enyém, és az lett az övé, hát van mit szépíteni rajta.